Sárvízvölgyben járunk egy igazán jó földrajzi fekvésű helyen. Székesfehérvártól 10, a Velencei tótól 20, a Balatontól alig 30 kilométerre. Nem csoda, hogy Szabadbattyán környéke már az őskorban is lakott volt. A számos régészeti lelőhelyről többek közt bronzkori, germán, avar és honfoglaláskori sírok, település maradványok kerültek elő. A települést első ízben egy 1279-ből való oklevél említi, 1397-ből pedig már az itt épült várról is akad írásos emlék. A vár ma is látogatható, éppen maradt része a kulatorony, amely 1975-ös helyreállítása óta múzeumi kiállítótérként működik. 1981-ben itt nyílt meg a megyei múzeum törökkori anyagát bemutató kiállítás, ma pedig a település határában zajló római kori villa feltárásának és leletanyagának kiállítása látható benne. Ez az a villa, amely arról nevezetes, hogy valószínűleg innen származnak a szeúzó kincsek. A gondos gazdálkodás és a rend, a szépség szeretete máig látható emlékeket hagyott a ma közel 5000 fős lélekszámú Szabadbattyánban. Ilyen például a Cifrakert, vagyis a falut sokáig birtokló Battyányi család egykori kastélyának parkja, melynek területén számos növény ritkaságot lehetett megtalálni. A 2000-es évek elején községi összefogással rehabilitált park platánjai, kőrisei, fehér nyárfái, zöld juhárfái, nagylevelű hársai igazi botanikai különlegességek, védettséget élveznek. A templomok és szobrok kedvelői is találhatnak kincseket Szabadbattyánban. A római katolikus templomot a Battyányi család építette, sőt, az első főoltárképet a család egyik tagja festette. A református templomot 1748-ban újították fel, itt található egy turulszobor is a háborúban elesett szabadbattyáni katonák névsorával. Emma Róza szőlőhegyen található a Szent Vendel kápolna, melyet gróf Battyányi Emma Róza építetett egy Kígyó Marta pásztor emlékére. A kis kápolnát és a szentről készült festményt többször renoválták, Emma napján pedig hagyományőrző zarándoklattal keresik fel a község lakói. A videó az Eko-innovációs műhely megbízásából az Európai Unió és Magyarország kormánya támogatásával készült.